tavasszal kezdte volna meg az esztergomi Ferences gimnázium az épületeinek a bővítését. Az építési munkálatok előtt értesítették a helyi hatóságokon keresztül az illetékes megyei és városi múzeumokat is. 2016-ban a Pázmány Péter Katolikus Egyetem munkatársai talajradar segítségével nagyobb anomáliákat, vagyis nem hétköznapi elemeket kutattak fel. Az idei év áprilisában és májusában egy 200 négyzetméteres próbafeltárást végeztek a múzeumok munkatársai. Többségében kerámiákat, római kitűzőket és az El Camino zarándokút fésűs kagylója mellett nagyobb falmaradványokat is találtak. Nagyon sok érdekes és izgalmas lelet került elő, melyeket az Árpád korra, illetve a római korra lehet kettezni, tehát van a középkori és római kori objektumaink, több fal is előkerült a területen. Ezek nagyrészt középkoriak, de vannak az 1700-es években épült házak pincefalainak is maradványai. A kutatást folytatva az izgalmasabb falszakaszokról fogunk majd többet megtudni, mert találtunk egy nagyobb vádárkövekből álló falat, mely talán a terület legkorábbi régészeti jelensége lehet a középkoron belül. Nagyon masszív, jó technikával megépített fal. Ennek folytatásában nagyon bízunk, hogy milyen új információkat fog még adni számunkra, illetve még nagyon sok kérdéses terület van, ahol így előre nem is tudjuk kiszámítani, hogy miket találhatunk.